1917. október 25-én este a Pétervári Szmolnyi palotában a munkás, paraszt és katonatanácsok küldöttjei előtt Vlagyimir Iljics Lenin, a bolsevik párt vezetője büszkén kihirdette, hogy győzött a vörös forradalom. A kommunista államcsíny bejelentése után a képviselők egy része távozott, de a bolsevik többség együtt maradt, és az orosz társadalmat, valamint a gazdaságot teljesen átalakító rendeleteket fogadott el. Határozatot hoztak egy osztály nélküli társadalom megteremtéséről, a magántulajdon megszüntetéséről és a háború mielőbbi befejezéséről. Kimondták a bankok, a gyárak és a nagyobb üzemek kártalanítás nélküli államosítását és a régi rendszer támaszának tekintett ortodox egyház javainak lefoglalását. A bolsevik vezetők részvételével létrehozták a népbiztosok tanácsát, ami a kormány feladatait látta el. Novemberben ráadásul nemzetgyűlési választást tartottak Oroszországban, amin Lenin a forradalmi hangulat miatt a bolsevik párt elsöprő győzelmére és a megszerzett hatalom törvényes megerősítésére számított. Ezzel szemben a 44 millió választó alig egynegyede szavazott a bolsevik jelöltekre, akik csak az orosz nagyvárosokban tudták megnyerni a választást. Ez azt jelentette, hogy a nép felhatalmazása elmaradt, sőt a bolsevik párt még politikai szövetségeseket szerezve sem tudta az abszolút többséget megszerezni a nemzetgyűlésben. A csalódást keltő eredmény miatt, de a hatalom birtokában a népbiztosok tanácsa az alkotmányozó nemzetgyűlés összehívását hátráltatta, és 1918. január 5-én csak azzal a feltétellel engedélyezte, hogy annak egyetlen feladata a korábban megszavazott bolsevik rendeletek jóváhagyása. A rendhagyó körülmények között a demokratikusan választott képviselők tanácskozása eleve kudarcra volt ítélve, és egyetlen nap után feloszlatták. Az emiatt utcára vonuló 60 000-es tüntető tömeget pedig fegyveres erővel verték szét. Lenin számára egyértelművé vált, hogy a bolsevik párt a hatalmat csak erőszakos eszközökkel tudja magánál tartani. Ezért létrehozták a Cseka néven elhíresült félkatonai erőszakszervezetet, ami később egy országos hálózattal rendelkező állami intézménnyé vált. A testület legfontosabb feladata a bolsevik párt és a szocializmus ellenségeinek a felkutatása és megbüntetése lett. A szervezet vezetője és tagjai rendkívüli felhatalmazással a cél érdekében bármit, bárkivel megtehettek, csak a legfelsőbb pártvezetésnek tartoztak elszámolással. Emellett Lev Davidovics Trockijt megbízták azzal a feladattal, hogy a szétesett cári hadsereg helyén új, a bolsevikokhoz hű fegyveres alakulatokat szervezzen. Az ambíciózus és kivételes szónoki képességekkel rendelkező Trockij bámulatos ügyességgel megszervezte a vörös hadsereget. A továbbra is zajló értelmetlen európai háborúban a bolsevikok nem akartak részt venni, ezért azonnal fegyverszünetet kötöttek Németországgal, és megkezdték a béketárgyalásokat. Az Oroszországra nézve súlyos feltételeket tartalmazó békeszerződést Brest-Litovskban írták alá 1918. március 3-án. A béketárgyalások lezárását meg sem várva, Lenin iránymutatásai alapján haladéktalanul megkezdték a forradalom előtti orosz világ teljes átalakítását. Leromboltak mindent, hogy a romokon újraépíthessék azt a szocialista rendszert, ami a kommunizmus megvalósítását majd lehetővé teszi. Átalakították a politikai rendszert, az igazságszolgáltatást, a közigazgatást, a hadsereget, az egyház és oktatásügyet, valamint kísérletet tettek a gazdaság átszervezésére is. A nemzetgyűlés feloszlatása után az államot egy párt irányította, aminek vezetői az akaratukat az élet minden területére kiterjesztették, beleértve az emberek magánéletét is. A vallás és egyházellenes intézkedésekkel a vidéki társadalomra jelentős befolyással bíró ortodox egyházat támadták. A papság túlnyomó részét megölték, a templomokat kisajátították és állami célokra hasznosították. A régi igazságszolgáltatási rendszer helyett forradalmi törvényszékeket hoztak létre, és tovább működtették a cári Oroszországban létrehozott gyűjtő- és kényszermunkatáborok rendszerét. A köztörvényes bűnözőket viszonylag gyors átnevelés után visszaengedték a társadalomba, a Cseka által letartóztatott politikai foglyokat viszont a távoli Szibéria lakatlan peremvidékein létrehozott táborokba küldték, ahonnan lehetetlen volt a szökés. A gazdaság termelőeszközeit államosították, és a folyamatokat központi irányítás alá rendelték, ami ellátási zavarokat, áruhiányt és magas inflációt okozott. A problémákat fokozták a gabonavásárlási monopólium bevezetésével, amivel a városok lakosságának, valamint a vörös hadsereg katonáinak az ellátását akarták biztosítani.
A mezőgazdasági termékek kötelező beszolgáltatását a parasztok érthető módon vonakodva teljesítették, és ha tehették, a készleteiket inkább eldugták a rekviráló katonák elől. Az ellátási gondok megoldására a legfontosabb fogyasztási cikkekre jegyrendszert vezettek be, de ezzel csak a nyomor egyenlőségét biztosították. A többség akaratára hivatkozó bolsevik mozgalom valójában csak egy szűk kisebbség diktatúráját teremtette meg. A vörös hatalommal szemben az ország különböző részein a nemzeti érdekek, az ortodox kereszténység és az egykor ezeket megtestesítő cári hatalom védelmében fegyveres csoportok szerveződtek, akiket fehéreknek neveztek. Ráadásul a bolsevik hatalom kisajátította a külföldi tulajdonokat, és megtagadta a kölcsönök visszafizetését is, ezért az antant országok expedíciós csapatokat küldtek a távol-keletre, hogy a fehérek bolsevik ellenes felkelését segítsék. A külföldi országok vezetőit félelemmel töltötte el a proletár diktatúra, hiszen a bolsevikok kezdettől fogva azt hirdették, hogy Oroszország megváltoztatása csak a kiindulási pont a világforradalomhoz vezető úton. A folytatás lehetősége pedig Németország első világháborús vereségével és az 1918. november 11-én aláírt kapitulációval felkínálta magát. Mivel a német hadsereget fokozatosan kivonták a korábban elfoglalt ukrán, fehérorosz és balti területekről, Lenin parancsára a helyüket a vörös hadsereg katonái vették át. A tervek szerint innen elindulva a vörös hadsereg benyomul majd Németországba, ahol több millió munkás volt, és a háború után forradalmi hangulat uralkodott. 1919. márciusában Lenin kezdeményezésére megalakították a harmadik kommunista internacionálét, rövid nevén a Kominternt is, aminek az volt a célja, hogy az első világháborút követő általános bizonytalanságot kihasználva minden eszközzel segítse más országokban is a proletár diktatúrák létrejöttét. Egy világforradalom kirobbantásához tehát adottak voltak a körülmények. Azonban a terv megvalósításának útjában állt egy ország, ami éppen most az első világháború után szerezte vissza a 147 éve elveszített függetlenségét. Ez az ország Lengyelország volt. József Pilsudszky, a lengyel állam feje és a hadsereg főparancsnoka felismerte a bolsevik veszélyt, ezért a szocialista nézetei ellenére felkészült Szovjet-Oroszország várható támadására. A 20. századi történetírásban a lengyel-szovjet háború jelentősége és eredménye indokolatlanul alulértékelt. 1920. augusztusában Varsóért vívott csatában a lengyel hadsereg nem csak a függetlenségét védte meg azzal, hogy visszavonulásra kényszerítette a vörös hadsereget, de megállította a bolsevik forradalom európai offenzíváját is. Az 1918-ban kezdődő oroszországi polgárháború, vagyis a vörösök és a fehérek küzdelme évekig tartott és kölcsönös kegyetlenkedésekkel járó anarchikus állapotokat teremtett. Ijesztő példája a bestiális cselekedeteknek a cári család sorsa, akiket 1917 óta házi őrizetben tartottak Jekatyerinburgban. Mivel a fehér csapatok a városhoz közeledtek, a bolsevikok vérfagyasztó kegyetlenséggel egy ház alagsorában kivégezték II. Miklós cárt, a feleségét, 4 lányukat és Alexej trónörököst. 1921-re a fehérek ellenállása megszűnt, a külföldi csapatok kivonultak, így stabilizálódott a bolsevik hatalom. A következő évben az egykori cári Oroszország helyén létrejött a Szovjetunió, amely hivatalosan az orosz, ukrán, grúz, azeri és örmény szocialista köztársaságok szövetsége volt, de valójában egy Moszkvából irányított pártállamként működött. Az új ország megteremtője és vitathatatlan vezetője Vlagyimir Iljics Lenin volt, de az egészsége ekkora már annyira megromlott, hogy a második agyvérzése után felhagyott az aktív politizálással. Visszavonulása előtt úgy döntött, hogy a hatalmát a párt egyik kevésbé ismert, de régi tagjának, Sztálinnak adja át. Lenin 1924-ben bekövetkező halála után a szovjet rendszer legfőbb szimbólumává vált. Személye köré kultuszt teremtettek. Pétervár nevét Leningrádra változtatták, és végső nyughelyét a moszkvai Vöröstéren egy mauzóleumban jelölték ki, ahol bebalzsamozott holtteste még ma is megtekinthető. Utódja, Sztálin 1879-ben született Josif Viszarionovics Dzsugasvili néven, és már 18 évesen elkötelezte magát a szocializmus és a forradalom ügye mellett. Többször letartóztatták, majd megbízhatatlansága miatt Szibériába száműzték, ahonnan 1917-ben szabadult. A forradalmi eseményekben nem játszott látványos szerepet, általában Lenin döntéseihez igazodott.
A párton belüli történéseket viszont nagyon ügyesen tudta a személyes hatalmának megerősítésére használni. A visszaemlékezések szerint szúrósmodorú, bizalmatlan, gyanakvó ember volt, aki gondolatait gondosan eltitkolta a világ elől. Többen megemlékeztek érzéketlen gyakorlatiasságáról és bosszúálló természetéről, ami különösen veszélyes tulajdonsága volt, mert rendkívüli emlékező tehetséggel rendelkezett. A Szovjetunió megalakulása után Lenin javaslatára lett a bolsevik párt főtitkára, és a szerepkörét kihasználva a régi ismerőseit fontos pozíciókba emelte. A segítségükkel azután ellehetetlenítette a politikai vetélytársait, és megszabadult személyes ellenfeleitől. Az egyik legnagyobb riválisa a népszerű Trocki volt, akit előbb lemondatott, majd ki is záratott a pártból. Trocki végül elmenekült a Szovjetunióból, de nem kerülhette el a végzetét. 1940-ben a Mexikó városi otthonában egy spanyol kommunista mozgalmár brutális kegyetlenséggel gyilkolta meg. 1929-re Sztálin az összes politikai ellenfelét eltávolította a pártból, így a bolsevizmus legtekintélyesebb vezetőjévé vált. Ezután egykori ellenfelei elképzeléseit felhasználva kritika nélkül kezdte meg a Szovjetunió szocialista országát történő átalakítását. A sztálinizmus a tervgazdálkodás bevezetését, a nagyüzemi kolhozosítást, az erőltetett iparosítást, a politikai hatalom centralizálását, valamint a megfélemlítéssel és propagandával irányított társadalmat jelentette. A gazdasági folyamatokat egy központi hivatal irányította, ami több évre előre megtervezte, kinek, miből, mennyit kell majd termelnie. A mezőgazdaság kollektivizálása kényszerintézkedések bevezetésével történt, és évről évre új lendületet kapott. Kolhozokat, vagyis mezőgazdasági termelést végző üzemeket hoztak létre, amelyben a tagok szocialista munkaközösséget alkottak, és együtt termelték meg az állami hivatal által előírt mennyiségeket. A belépést megtagadó birtokos parasztok ellen, akiket kulákoknak neveztek, propagandahadjáratot folytattak. Szükség esetén családjaikkal együtt kitelepítették őket, a helyi vezetőiket letartóztatták és kényszermunkatáborokba küldték. 1934-re a parasztgazdaságok háromnegyede bekerült a kolhozrendszerbe, és a szabadparasztok több millió fős társadalmi csoportját gyakorlatilag felszámolták. A kolhozok hatékonysága és termelékenysége azonban kezdetben jóval kisebb volt, mint a parasztgazdaságoké. Egyrészt a kolhozba kényszerített parasztok egyéni érdekeltsége megszűnt, így a munka intenzitása csökkent, másrészt a tervgazdálkodás előírásai miatt a parasztoktól irreálisan sok gabona beszolgáltatását várták el, így sokszor vetőmag sem jutott a következő évre. A kollektivizálás első éveiben a gabona termésátlaga drasztikusan csökkent, az állattenyésztés pedig az első világháború előtti szint 65%-ára esett vissza. Ez 1932-33-ban általános élelmezési válságot, éhínséget okozott, amelynek a becslések szerint legalább 4 millió halálos áldozata volt. A holodomornak nevezett tragikus esemény elsősorban azokat az észak-kaukázisi vagy ukrán területeket érintette, ahol kizárólag mezőgazdaságból éltek az emberek. A kolhozokban megtermelt gabonát exportálták, ami a gazdaság másik ágának fejlesztéséhez szükséges anyagi erőforrásokat biztosította. Az állam külföldre adta el az élelmet, és a nemzetközi piacokról érkező pénzt a Szovjetunió erőltetett iparosításába fektette, és gigantikus állami beruházásokra költötte. Sztálin modernizációs gazdaságpolitikája gyakorlatilag a nyugati technológia megvásárlásával a kapitalista világ utolérését tűzte ki célul, nem törődve a célért meghozott társadalmi áldozatokkal. A Donetsz-medence szén- és vasérckészlete lehetővé tette a nehézipar fejlesztését, a hatalmas állami építkezésekhez a munkaerőt a kényszermunkatáborokból kivezényelt foglyok biztosították. A kényszermunka nem csak a gazdaság számára volt fontos, de a társadalom megfélemlítéséhez is hatékony eszköznek bizonyult. A központilag irányított propaganda államellenes hozzáállással, szabotással vádolta meg a kulákokat, az elégedetlenkedőket, a rendszert kritizálókat és az alulteljesítő munkásokat is. A Cseka, majd a jogutódja az NKVD által működtetett gulágrendszerben emberek millióit tartották fogva és dolgoztatták embertelen, alig elviselhető körülmények között. A sztálini reformok kezdetben a lakosság helyzetének látványos romlását okozták, ami a párton belül politikai elégedetlenséghez vezetett. Sztálin népszerűsége érezhetően csökkent.
Ez volt az alapja az 1934-ben kezdődő nagy tisztogatási hullámnak, amelyben Sztálin kíméletlenül leszámolt a kritikusaival és lehetséges politikai ellenfeleivel. Az állambiztonsági szervek teljes felhatalmazást kaptak. A tudomásukra jutott államellenes tevékenységgel kapcsolatban azonnali eljárásokat folytathattak le, és tárgyalás nélküli kivégzéseket hajthattak végre. A nyilvánosság befolyásolására előre megtervezett koncepciós pereket rendeztek, amikben egyre képtelenebb vádakat fogalmaztak meg a perbefogottakkal szemben. A letartóztatások után fizikai és pszichikai terrort alkalmaztak, aminek hatására a vádlottak végül beismerő vallomásokat tettek. Rövid időn belül a párton belüli ellenzék vezéralakjai nyilvános vezeklésre kényszerültek, a központi bizottság személyi állománya pedig teljesen átalakult. Ezt követően a Sztálin vezetése alatt álló pártállam működési elve az volt, hogy a hatalommal felruházott, őt segítő személyek folyamatosan cserélődtek, senki nem érezhette magát teljesen biztonságban. A politikai tisztogatás 1937-ben a Vörös Hadsereg vezetőit is elérte. Sztálin parancsára a tábornokok és főtisztek mintegy 90%-át kivégezték vagy kényszermunkára ítélték, a németek számára történt kémkedés és összeesküvés hamis vádjával. Sztálin végül a vitákra építő kollektív pártvezetést, vagyis a proletár diktatúrát teljesen felszámolta. A hatalmának megszilárdításával és kizárólagosságával nem csak az állampárt irányítója, Lenin örököse és a szovjet nép tévedhetetlen vezére, hanem magának, a Szovjetuniónak is az egyszemélyi vezetője, diktátora lett. Személyek köré még életében kultusz épült. Ezt a rajongásszerű tiszteletet a tömegtájékoztatási eszközökkel gerjesztették, és a kultúra, valamint az oktatás területén a végsőkig fokozták. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. Ne feledd, a podcast leírásában próbára teheted a tudásodat is ezzel a témával kapcsolatban. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához tartozó, egyszerű választ igénylő érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára, ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá részleteket. Jó munkát, sok sikert!